Van-e valami emlékezetes élményed vele kapcsolatban, akár a koncertteremben, a színpadon, vagy a magánéletben? Hát van egy 5000, mert könyvet írok róla már, az a baj, hogy ilyen lassan haladik, de Mikor fogod kiadni? Hát ki az Isten tudja. Arról volt szó, hogy ő Magyarországon játszott ezt a koncert a Népstadionban. Népstadion, igen, az a legnagyobb koncertje Igen. volt, úgy tudom, 80 000 ember hallgatta Igen, őt. igen, mindig a barátaimnak, meg a zenészeknek mondom, hogy tudják, hogy magyar vagyok, vagy a szüleim magyarok voltak, hát mindig mondom, hát tudod, hol volt a legnagyobb jazz koncert a világon, és nem akarják elhinni, de azt mondom, hát akkor mondtam a Lajosnak, hogy milyen szégyen, hogy nem voltam ő vele akkor, amikor Magyarországban játszott ő, és ő is arra mondta, azt tudtál volna magyarul beszélni, igen, tetszett neki, hogy furcsa tőle, it would be a fun thing, you know. Tehát akkor a Máréni révén elnevezett téged Máréninek? Igen. A Murányi helyet? Igen. Egyszer, mikor Angliában játszottunk egyszer, a telefon cseng a hotelben is, ott van valami Murányi nevezetű. Hát nem ismerem, hát felhívom, és Géza volt a neve, Murányi Géza. Hát beszélgetünk, ezt meg azt mondja, hogy be tud-e jönni a feleségével, mert akar találkozni a Lajossal. Hát be is jött, és nem is van, a könyvben bele van valami ragasztva. Bejött, és az újság vettek egy képet a Gézáról, én voltam a feleségről és a Lajosról, és az újság, Angliában az újságban volt, hogy a Big Night for the Marainis, nagy este Murányiknak. De ilyen kedvesen a Lajos olyan öregett is, you know. Jóska, szigorú volt Azt hiszem, őtet is Máréninek hívta a Gézát. Szigorú volt a Lajos a koncerteken. Kötelezően be kellett tartani a szólókat, hogy ki után következik, és milyen hosszú ideig játszik. Hát ő csak arról volt szigorú, hogy mindenki ott legyen, és ne legyen részeg, és jól játszon. De ezt a Tyree Glenről nehezen tudom elképzelni, hogy ő nem ivott. Hát ő ivott. És akkor mi volt a vélemény erről az Armstrongnak? Hát sohasem volt, csak egy este emlékszem, hogy baj volt arról, hogy a Washington DC-ben játszottunk, és ott volt a Duke Ellington zenekarja, és épp az egy hotelben laktunk, a Armstrongnak a zenekarja, és a Ellington emberek, és a Tyree Duke Ellington-nel szokott játszani, és kimentek az ívok, ittak ez meg az, és odaérkezett a koncertre, és lehetett látni, hogy részeg volt. És a Tyree úgy volt, hogy ő nem cserélte, amit játszott, ő mindig épp azt játszott, nem cserélte sokat azt. És úgy volt, hogy olyan részek, nem hogy megesett, vagy elesett volt, de ismertük, és túl sok voltak, és próbálta maga nótáját játszani, és nem tudta, még mindenki tudta, hogy he couldn't play his own solos. És a Lajos igen, olyanokat pofákat vágott rá, hogy szigorú volt ott a zenekarban azért a koncert alatt. Igen. De az is történt. Ez művészeti szigor volt, ugye? Igen, hát de ő nem mondott sokat arról, úgy játszottad, ahogy akartad. De mikor legelőször rehearsaltunk. Hát, gyakorlatoztatok. Igen, olyan ideges voltam, hogy este ezelőtt, hogy jaj, hogy fogok ebben az emberrel játszani. A legnagyobb, leghíresebb, a legjobb, és ennyire, amikor kicsi fiú voltam, annyira szeretem, és akkor is, mikor fogtam játszani, annyit gondoltam róla, hogy tudok én ővele játszani. Hát bementünk és hogy mondod? Gyakorol, igen. Gyakorolni, próbálni, és ahogy tudtam, úgy játszottam, és minden elég jól ment, és volt-e valami véleménye az első alkalommal? Azt akarom mondani, igen? Hát végeztünk, és felmegyek hozzá, mondom, hogy mennyire örülök, hogy vele vagyok, és hogy túl hangosan játszok, vagy túl magasan, vagy too many notes, túl gyorsan, túl lassan. Rám néz, azt mondja, well, fújjad. Igen. És olyan jól éreztem magamat azért. Igen. Előfordult az, hogy egy-egy ilyen kevésbé sikerült szóló után
rossz szemmel nézett a zenészére, vagy megszitta őt, vagy támogatta? No. Csak még, ha mondjuk egy 6 hónap után, akkor amit vett észre, akkor kijött, mint minden, hogy nem rossz. Ez minősítette a koncerteket utána? Megbeszéltétek zeneileg? Nem annyira. No. Egy szó nem esett arról, hogyan sikerült a koncert? Hát, hogy mennyien jöttek, vagy jól ment-e, vagy nem olyan, nem jött, hogy valaki rossz. Nem, sohasem mondta, hogy rosszan játszott valaki. Tehát ő téged nem instruált, hogy hogyan játszál ez szerint? Nem, a Whale azt mondta, hogy fújjon. Ez egy nagyon nagy elismerés ez. Hát, gondolom. Egy tömör, de kifejező hozzászólás. Hát, nem lettem volna ott. Úgy volt, hogy ő nem fogadott engemet meg a menedzserje, Joe Glazer. És megmondták, hogy ha jól megy minden, akkor a munka enyém, de ha az öreg nem szeret, akkor nem az enyém, nem lesz az enyém. És ez a te részvétel az All-Starsban nem a menedzsertől függött, ahogy általában így van, hanem az Armstrongtól. Igen, és gondolom, hogy szeretett, mert ott voltam egy 5 évig. Addig még meghalt. Én voltam a legutolsó klarinetes, aki játszott vele. És igen, büszke vagyok arról. Igen. Na jó, akkor most leállunk. Te kezedben van. Igen. Lil Hardin Armstrong, aki Louis Armstrong felesége volt, vele játszott a Hot 5-ban, a híres Hot 5-ban, majd pedig későbbiek során a Hot 7-ben is. Miért vált ő ki a zenekarból, vagy netán Louis Armstrong nem volt vele megelégedve, és... De az úgy volt, Józsi, hogy hát, there were a lot of reasons, but az úgy volt, hogy mikor a Lajos találkozott a Lil-el, a King Oliverval játszottak. És a Lajos olyan vidéki kisfiú volt, kövér és innocent, és a Lil shaped him up. A Lil, hogy öltözön jobban, ne legyen olyan kövér, legyen egy kicsi kulturált, ilyen dolgok, és dolgozhatom. Különböző igényeket támasztod vele szemben. Igen. Vonatkoztak ezek a zenei igényekre is? Mert úgy hallott, De igen. mert ahogy hallom, nem egészen kiváló zongorista volt a Lil Armstrong. Nem, de a Lil azért játszott a King Oliver, mert kottát tudott olvasni, és jól tudott olvasni. Az Armstrong nem volt egy kottaolvas ember? Mikor én játszottam vele, Lajos jól olvasott. De lehet akkor is, de a Lil segítette őket, és otthon volt egy nagy zongora, és gyakoroltak. És a Lil átcsinálta a Lajosét, és én azt hiszem, hogy már amikor elváltak 1931, 32, 33 valamikor arra fele, azt hiszem a Lajos már sikerült, nagy csillag lett ő már, és lehet a Lil is akart dirigálni, meg ő akart ez, meg, és a Lajos már nagyobb dolgokra nézett is. Valahogy így volt, de azért ismerték egymást, és azt hiszem, mikor én kezdtem a Lajossal játszani 1967-ben, Chicagóba, hát ott állunk, fogunk játszani, vegyön egy öregebb nő, fekete nő, és beszélgetnek ez meg az, és nem tudom, hogy ki az, és oda hív a Lajos, azt mondja, Lil, I want you to meet my clarinet man. És bemutatta, hogy Lil, és akkor kezdenek nevetni nagyokat, és azt mondja, Lajos, ez privát, bocsánat. És arról volt, hogy mikor 1927 valami arra fel, amikor Lajos kezdett pénzet csinálni, vettek egy olyan kis házat, egy tón, Michiganbe, Idlewild Lake. És Lajos azt mondja, most máma, a Lilé lett, mikor elváltak, és azt mondja, máma, az olyan pénzet érez, máma. És arról beszéltek, hogy mikor lovagoltak a tóba, egy lovon ültek, és olyanokat nevettek, és nem tudom, miről beszéltek, de ott hattam őket, szóval barátok voltak.